Jogunk van tiszta levegőt belélegezni. Védőmaszkokkal, transzparensekkel mintegy 500-an gyűltek össze a Topolyai úti hídnál, ahol a szennyezés a faluba érkezik. Az erős szél ellenére is érezhető volt az orvacsarú bűz. Elviselhetetlen a légkörben, a faluban. Én a Krivajtól körülbelül 500 méterbe lakok légvonalba, és ott is éjszakánként be kell csukogatni az ablakokat, mert nem lehet levegőt kapni. Eljöttem ezért a jó bűzért, mert itt csak ez van. Élőlény nincs a kanálisba. Amikor pedig megjött a Vágóhíd, egyik, másik, harmadik, elkezdődött a komoly szennyeződése a terepnek. Tehát ez nem csak a vizet szennyezi, hanem ez az egész terepet, ahol a Krivaj folyik, mélyen és mélyen, mindig mélyebben. Ne lehetetlenítsék el az itt élők mindennapjait. Az elmúlt hónapokban a szennyezés az eddigieknél is nagyobb méreteket öltött. A bajsai helyi közösség a Topolyai Községi Képviselőtestület támogatásával több beadványban is fordult az illetékes tartományi és országos szervekhez. A szúrópróbaszerű analízis szerint a szennyezés magasan meghaladja az előírt határértékeket. 300-szor kevesebb oxigént tartalmaz a Krivaja vize, mint ami a megengedett minimum. Ugyanez a helyzet a többi káros anyaggal is. A káros anyag mértéke olyan magas, hogy a mérhető tartományon kívül esik. A helyiek a bűz és a szennyezés azonnali megszüntetését követelik. Mi nem kérjük azt, hogy a gyárak ne dolgozzanak, hanem azt, hogy becsüljék a törvényt, és ne szennyezzenek minket, és ez a fertőzés, ami jelen van már most fél éve lassan, muszáj, hogy megszűnjön, mert valószínű, hogy a polgárok radikálisabb lépésekre is hajlandók, tehát mi nem tudjuk tovább tűrni ezt a bűzt és ezt a fertőzést, mert ez nem csak a víz szennyeződésről van szó, hanem ez a bűz, úgy gondoljuk, hogy az egészségünk kárára is van. A bajsai tüntetőkhöz több környékbeli településről is csatlakoztak. 400-an írták alá azt a petíciót, amelyben a helyzet mielőbbi rendezését követelik. A petíció még egy hétig aláírható a helyi közösség épületében. Ezt minden illetékesnek eljuttatják az országban.